Jó estét kívánok, nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket, és örülök, hogy így együtt lehetünk ezen a szép, szinte tavaszias estén. Olyan érzésünk volt, amikor jöttünk, mint hogyha nyáron lennénk. Engem Hegyes Névecseri Beátának hívnak, és a Sörfőzdének vagyok a kutatási és fejlesztési igazgatója most már több mint 5 éve. A pályámat nem itt kezdtem, ez azt hiszem, hogy eléggé egyértelmű. Vegyészmérnök és élelmiszermérnök végzettséget szereztem, és egy budai egyetemen dolgoztam. A nevét megmondhatom: a Kertészeti és Élelmiszeripari Egyetem, Szent István Egyetem, Közgazdasági és Állami Igazgatási Egyetem, Budapesti Corvinus Egyetem, Szent István Egyetem, MATE. Úgy ez mind ugyanamellett, az íróasztal mellett történt, ahol dolgoztam, csak hát az egyetemet ide-oda rakták, illetve a karunkat ide-oda rakták. Ami talán érdekes ebből a történetből, hogy az egyetemen hoztuk létre Magyarország első söripari tanszékét, és hát gyakorlatilag a semmiből, és úgy gondolom, hogy 40 év alatt körülbelül annyit dolgoztam, 35 évet dolgoztam ott, az alatt sikerült egy nemzetközi hírű kutatóhelyi fejleszteni a sörfőzdénket, és ezzel együtt a tanszéket is. Nagyon jó kapcsolatot ápoltunk valamennyi sörgyárral, és hát az lett a vége, hogy amikor elértem a nyugdíjas korhatárt, akkor Szemerei úr megkeresett, és elcsábított ide a pécsi sörfőzdébe, ahova egyáltalán nem akartam jönni, mert hogy én budapesti vagyok, de amikor megláttam a sörfőzdét, illetve hát ismertem, de hogy ez egy leendő munkahelyem, és milyen lehetőségek vannak itt, ez azonnal elvarázsolt, és hát most már több mint 5 éve itt dolgozom. Az egyetemen tanszékvezető voltam, dékán voltam, és most viszont nagyon örülök annak, hogy annak megfelelhetek valószínűleg, hogy van egy ilyen mondás, hogy aki tudja, csinálja. Aki nem, azt tanítja. Én most kipróbáltam a csinálját, a tanítja az ment. A csinálja, remélem, hogy az is megy. Úgyhogy ez volt a rövid élettörténetem, és ezek után azt a feladatot vállaltam el, amit aztán rájöttem, hogy mégse nekem való, hogy végigvezessem Önöket a pécsi sörfőzdének a 175 éves, illetve, hogyha messzebbre megyünk, a 14. század elejétől való történetén. Ugyanis én sörtechnológus vagyok, és nem történész, és feltehetően a történelmi hiányosságaimat próbálom azzal ellensúlyozni, hogy inkább a technológiára teszem a hangsúlyt. És hát akkor az, aki itt van, szerintem az ország legszebb helyén elhelyezkedő sörgyára, nagyon jó felmenni ide az erjesztő tornyokhoz, és megnézni a csodálatos pécsi panorámát, majdnem olyan szép, mint hogyha a tévétoronyból néznénk. A sörgyár most 175 éves, tehát ez az állapota körülbelül 175 évvel ezelőtt indult, és folyamatosan fejlődött. Vannak még eredeti épületrészek benne, és vannak értelemszerűen új épületrészek is. Mivel Pécset vagyunk, tudom, hogy mindenkinek úgy rémlik föl, hogy a magyar az egy borívó nemzet, és ez különösen ide a jó szőlőtermő talajra különösen nagyon illik. De ez korábban nem így volt, ugyanis a népvándorlás korában a magyarok nem tudtak szőlőt termeszteni, mert jöttek szálláshelyről szálláshelyre. Ekkor a szomjukat kumisszal, ez egy erjesztett lótej, ami eléggé szörnyű íz, nekem elég szörnyű ízű, olyan, mintha egy savanyú tehén, vagy lóistállót nyalogatna. De nem kellemes ízű ital. De az eleink ezt fogyasztották, és a sörkészítéssel, illetve a bortermesztéssel igazából akkor ismerkedtek meg, amikor a Kárpát-medencében letelepedtek. Az itt élő népek ugyanis mind a két italfélesség előállításával foglalkoztak. Magyarországon nem volt jellemző a kolostori sörfőzés, ami Nyugat-Európában. Magyarországon az volt, hogy a sör, minden földtulajdonosnak volt sörfőzési joga, ebből aztán nagyon sok apró sörfőzde alakult ki.
Először a nyugati kultúrákban viszont inkább a szerzetes rendek vállalták magukra a sörkészítési szerepet, részben azért, mert a szakmai tudásuk, azért, mert alkímiával is foglalkoztak, jól ráértek, és elég magas technológiai színvonalon tudták előállítani a söröket, így Nyugat-Európában a kolstori sörfőzés volt domináns. Volt egy hölgy, egy apáca, aki már a 12. században felismerte a sörnek a gyógyító erejét. Most már pontosan meg tudjuk mondani, hogy milyen vegyületek miatt minősítette ő gyógyitalnak. És őt hívták Szent Hildegardnak, és betegeket és lábadozókat segített talpra állni a sör segítségével. Magyarországra 1301-ben jöttek ferences szerzetesek, akik Rókusról elnevezve egy ispotályt, egy menedékhelyet és egy sörfőzdét létesítettek. Megkezdték a sörfőzést, és elsősorban azért, hogy szintén a betegeket és a lábadozókat lássák el megfelelő mennyiségű itallal. Már ők tudták azt, hogy a sör sokkal egészségesebb, mint a víz, mert akkoriban eléggé fertőzöttek voltak a felszíni vizek, gyakoriak voltak a járványok, és a forralt víz fogyasztása sör formájában megelőzte, vagy valamennyire csillapította a járványokat. Miután elég nagy sikere volt a ferencesek Szent Rókusról elnevezett ispotályában, amiről később a Rókus domb is megkapta a nevét. A város is úgy döntött, hogy ők is folytatják ezt a mesterséget, úgyhogy létesültek sörfőzdék a Tettye partján, ahol megfelelő mennyiségű víz volt, és őrlőmalmok voltak, és hát természetesen a pécsi káptalan sem kívánt lemaradni erről a történetről. Náluk az maradt fönn, hogy a 15. században már komlót használtak a sörfőzéshez, és nagyon érdekes módon ezt a komlót komlóról szerezték be, tehát itt volt egy ilyen kapcsolódás. Na most, hogy miért érdekes ez, hogy ők komlóval főzték, a nyugat-európai országokban még a 16. századig tiltották a komlófogyasztást, legfeljebb kenyérbe, sütve vagy fűszerként használták föl, és 8. Henrik egyszerűen úgy vélekedett a sörről, hogy alávaló növény csak arra jó, hogy az italt elrontsa és a népet nyomorba döntse, úgyhogy csak 8. Henrik halála után kezdett Angliában is a komló elterjedni, a kontinensen azért sokkal gyakoribb volt. Hát Csehországban és Németországban elég nagy komlós kertek voltak már a 10.-11. században. Na most ott hagytuk abba, hogy a ferencesek megalapították a kolostort, múltak az évszázadok, sajnos elég kevés emlék maradt föl erről, de azt tudjuk, hogy a törökök meghódították Pécset, és a közhiedelem ellenében akkor sem szünetelt a sörfőzés, amikor török megszállás alatt álltunk, sőt a janicsárok rendszeresen fogyasztottak sört, és a mohamedánok számára sem volt tiltott. Úgyhogy a város sörfőzdéit részben törökök, részben magyarok bérelték. Egy nevezetes személyről kell megemlékeznünk, ő pedig Idrisz baba, aki a 16. században élt, és Idrisz baba egy bölcs volt, és ő is felismerte a sör gyógyító hatását, és gyógyszerként alkalmazta. Hát a törökök is egy darabig voltak itt, biztos, hogy akik akkor éltek a török hódoltság alatt, azt hitték, hogy ez életük végéig ki fog tartani, jól lehet csak 150 év volt, és jött egy időszak a török hódoltság után. Sajnos a háborúkat dögvészek, járványok követték, és Pécs városa elnéptelenedett. És a népesség pótlására német és osztrák embereket telepítettek be, akik magukkal hozták a sör iránti vonzalmukat és sörkészítési tudományukat, úgyhogy egyre több sörfőzde, konkurens sörfőzde létesült Pécs területén.
Hogy miért volt ilyen nagy szerepe, és miért szaporodtak ennyire a sörfőzdék, elsősorban a járványok leküzdése miatt volt. Bort lehetett fogyasztani, mint szeszes italt, a sört nem elsősorban azért itták az emberek, mert alkoholtartalma volt, az alkoholtartalma a mai sörökhöz képest egy kicsit kisebb volt, hanem azért, mert a fertőzött vizek miatt a járványok robbanásszerűen terjedtek, viszont hogyha felforralták, és sört készítettek belőle, akkor nem csak bátran lehetett fogyasztani, hanem a szervezetet is egy kicsikét erősítette. Na most 1740-ben újabb pestis járvány tört ki Pécsett, és ez egy érdekes történettel kapcsolódik össze. Akkor, amikor a pestis járvány kitört, éppen akkor jött el Dombóvárról Pécsre egy sörfőző legény, aki szeretett volna itt mestervizsgát tenni. Miután a mestervizsgára várnia kellett, gyakorlásképpen kiváló söröket főzött, amit a város, mivel ő nem egy vizsgázott sörfőző volt, adó elengedéssel honorált. Na most ezen a pécsiek nagyon felháborodtak, és amikor ez a fiatalember sört főzött, kitört ismét egy pestis járvány, és akkor letartóztattak egy Pécs János nevű embert, és tömlöcbe vetették. De miután Pécs János tömlöcbe vetették, nem csillapodott a pestis járvány, és akkor rájöttek, hogy ez a dombóvári sörfőzőmester, ez lehet a boszorkány, mert látták éjszakánként, hogy a háza tetején boszorkányok sétálnak, meg összeszűrte a levet velük, ezért elhatározták, hogy kiűzik a városból, ami meg is történt, és ez a Pellegrant János nevű úr a Boszorkány úton hagyta el Pécset, és állítólag azóta hívják a Rókusdombon ezt az utat Boszorkány útnak, hogy őt kiűzték a boszorkányság miatt. Sajnos ennek ellenére nem csillapodott a pestis járvány, úgyhogy se Pécs János, se Pellegrant nem volt az igazi előidézője ennek a járványnak. Na most közben telt az idő, és fejlődött a technika, és óriási lendületet adott a söripar fejlődésének az, hogy Angliában egymást követték az ipari forradalmak, amikor egyre inkább a gépesítés, a gőzgép és a hűtés gépesített és szabályozható eljárásokként kerültek elő. Ezért a 19. században egy serfőzőházat építettek, érdekes módon a Sörház utcában, és ez megkezdte a termelését. Olyan sikere volt a Sörház utcai sörfőzdének, hogy egy Hirschfeld Lipót nevű bonyhádi gabonakereskedő, aki komoly üzleti kapcsolatrendszerrel rendelkezett Pécset, mert gabonát és komlót adott el nekik, úgy gondolta, hogy ő is beszáll ebbe a bizniszbe, és 1848-ban megvásárolta ez a ferencesek által már akkor régen elhagyott ispotályos sörfőzdét. Az volt Hirschfeld Lipótnak a célkitűzése, hogy a legmodernebb sörgyárat csinálja Magyarországon, ehhez Angliából hozott gépeket, amelyeket az ipari forradalom tett elérhetővé, így ő volt, aki először mesterséges hűtést alkalmazott a sörök erjesztésénél. A söröket alacsony hőmérsékleten kell erjeszteni, ezért csak a téli időszakokban, általában októbertől márciusig főztek sört, és akkor a nyári időszakban ezeket a söröket fogyasztották. Ő viszont lehetővé tette azt, hogy a mesterséges hűtés segítségével állandó minőséget érjen el, és elkerülje a szezonalitást. Azért a gyárépítés nem ment olyan nagyon gyorsan, mert nagyon kicsi volt ez az ispotályos sörfőzde, amit megvásárolt, úgyhogy 1882-re egy 4020 hektoliter sört tudott előállítani. Nagy konkurenciája volt Hirschfeldnek a cseh, a morva és az osztrák sör import, mert azért a pécsiek azt gondolták, biztos, ami biztos, csak jobb az, ami külföldi, messziről jött ember, az mindig jobban
dolgozik. Ekkor kapott nagy segítséget Hirschfeld a zsolnai gyártól. A zsolnai gyár 15 éven keresztül művészi kivitelű díszes sörös korsókkal látta el a sörgyárat, és ebből lehetett a pécsi söröket fogyasztani. Ezen a képen ez a két sörös korsó természetesen nem eredeti, hanem egy kicsit későbbi korokból származik. Hogy nézett ki Hirschfeld, illetve a fiának a sörgyára, a következő ábrán látható. Ez az utca az Alkotmány utca, ez pedig a Tavasz utca, és már látszik, hogy majdnem körbeveszi az egész területet a sörgyár épület együttese. Amire szeretném még a figyelmet fölhívni, hogy a sörgyárnak volt malátagyára. Ez a malátagyár valahol a sörgyár közepén helyezkedett el. A malátánál nem tudom, hogy a filmből még emlékeznek-e arra, hogy ez a sörkészítés alapanyaga, és úgy állítják elő, hogy a gabonát, elsősorban az árpát részlegesen csíráztatják, majd aszalják, és ezzel a rendelkezésre áll az alapanyag. Itt ezen a képen a malátagyár két épülete látható, ami nagyon igényesen megépítették Hirschfeldék, mert egy ilyen Windsor Castle stílusú kéményt tettek mind a szalóberendezésre, mind a csíráztatóra. Hogy milyen volt a sörgyártás Hirschfeld-Lipót idejében, erről a következő diasorral szeretnék, nagyon röviden, mert redundáns, mert a filmben is szerepelt ez az egész információ. Tehát a sörkészítés első lépése a maláta őrlése. A maláta őrlése hengerszékeken történik, és ahogy Dani is mondta, az a célja, hogy az egész maláta szemet úgy meg tudják őrölni, hogy ebből a belső kinyerhető legyen. A következő műveleti lépések a főzőházban játszódnak le. Az első műveleti lépés a cefrézés. A cefrézés során a vízzel elkevert malátaőrleményből különböző fizikai, illetve biokémiai folyamatok során az értékes komponensek kioldódnak, majd ezt a cefrének nevezett elegyet a szűrőkádba bocsátják, ahol leszűrik és elválasztják a sörgyártás számára már értéktelen, de takarmányozásra kiválóan alkalmas törkölyt és a sörlevet. A sörlé a komlóforraló üstbe kerül, ahol a sör fűszerét a keserű, illetve az aromakomlót kapja meg. Nem csupán a keserűség miatt szeretjük a komlót, Szent Hildegárd ezt még nem tudta, hogy a komló tele van antioxidánsokkal és különböző egészségvédő vegyületekkel, amellett, hogy nyugtató, stresszoldó hatása van, és finom, úgyhogy ez így nagyon szerencsés párosítás. A következő műveletkör a forró sörlé seprő elválasztása. A komlóforralás során vannak oldhatatlanná vált fehérje jellegű vegyületek, ezeket maradéktalanul el kell választani a sörtől, ez történik ebben a berendezésben, majd ezt követően van az első mesterséges hűtési folyamat, eddig fűtöttünk minden berendezést, itt van az első hűtés, ahol Hirschfeld-Lipót már a hűtőgépgyárat tudta alkalmazni. Lehűtik az erjesztés hőfokára, hát muszáj lehűteni, mert élesztő kerül bele, méghozzá igen nagy mennyiségben, és hogyha forró sörlébe kerül az élesztő, akkor egy tömeggyilkosságot milliárd számra pusztítjuk ki az élesztőt, és az erjesztési folyamat nem fog végbe menni, tehát lehűtjük a kívánt hőmérsékletre, majd élesztővel beoltva, nyitott kádas erjesztés során a főerjedés zajlik le, amikor a szénhidrátok alkohollá alakulnak át, majd ezt követően következik egy újabb hűtési folyamat, és egy zárt tartályos ászokolás. Ennek a zárt tartályos ászokolásnak az a célja, hogy a sör telítődjön széndioxiddal, tisztuljon, íze nem esedjen és finom legyen, majd utána következik a kiszerelés, hordóba
tölthetjük a sört, megszűrhetjük, palackba fejthetjük, és ami nem illik ide a képre az, hogy itt egy teherautó van, jól lehet, 1967-ig lovaskocsival szállították a sört és fahordókban. 1967-ben tűnt el az utolsó lovaskocsi a sörgyár területéről. Tehát így volt Hirschfeld Lipót és a sörkészítés. Ő 1883-ban elhunyt, és a fia vette át a sörfőzde üzemeltetését. De közben történt még egy dolog, méghozzá az, hogy behurcolták Amerikából a filoxérát. Ez egy gyökértetű, ami a szőlőt megtámadja, és kiirthatatlan, és talán egy 10 év alatt a szőlőterületnek mintegy 2/3 elpusztította, tehát nem maradt szőlő, viszont sajnos ez a borászoknak egy tragikus fordulat volt, a sörfőzdéknek viszont rögtön piacot teremtett, mert nem volt mit inni. Hirschfeld Sámuel 1883 után lépett a gyár élére, sokáig mellette dolgozott, úgyhogy neki is már nagyszabású tervei voltak, különösen így a filoxéravész miatt föllépő italhiányban. Nagy tervei voltak a rekonstrukcióra, nagyszabású bővítésekbe kezdett, amiből azt hiszem, hogy 2 érdemes kiemelni. Az egyik az, hogy a Bálicsi úton kutat furatott, és ebből egy 813 méter, 80 mm átmérőjű öntött vas vízvezetéken keresztül biztosította a sörfőzde vizét. Nagyon nagy szükség volt a vízre. Először azért, mert hogy a sörfőzés akkoriban olyan tisztítási műveletekkel és vízpazarlással járt együtt, hogy 1 liter sörnek az előállításához 10 liter vizet kellett felhasználni. De még Hirschfeld Sámuel egy önálló műjéggyártó telepet is hozott létre. Ugye megvolt már a technológia, Angliából elhozták, és a műjéggyártó telep szintén nagyon nagy mennyiségű vizet igényelt. Hirschfeld Sámuel elég rövid ideig állt a sörgyár élén, a halála után 1911-ben részvénytársasággá alakult a gyár, és akkor még mindig volt igény a sörgyártó kapacitás növelésére, újabb rekonstrukcióba kezdtek, új főzőházat, géptermet, sörerisztőkádakat, hordómosót és szurkolót, fahordókat használtak a kézsör tárolására, és miután a mosásnál mindig egy kicsit sérült, vagy lehet, hogy a szállításnál bármikor sérült a szurokréteg, a hordókat mindig használat előtt újra kellett szurkolni, állítólag valami szörnyű munka volt a forró szurokkal történő bánás. Ez az, hogy ilyen hordókat használtak, és fakádas erjesztés volt, ez egészen más munkás képzettséget igényelt a sörgyártól, mint ami manapság van. Ott kocsisok voltak, kádárok voltak, hordószurkolók voltak, aszaló munkások voltak, csíráztatók voltak, manapság meg vannak mérnökök, kutatók, meg műszerészek, és tehát ekkorát változott. Maga a sor az talán nem annyit, de a háttér igen. Most ennek a fejlesztésnek van 2 érdekes eleme talán, a palackfejtés gépesítése. Ez azt jelentette, hogy egy olyan palackfejtő gépet építettek be, ami 600 palack per óra teljesítménnyel ment. Ez most olyat tudok mondani, hogy 60 000 palack per óra. Tehát az ember mozgófilmnek látja a nagysebességű palacktöltőgépsorokat, hát megszázszorozódott. A 175 négyzetméteres hűtőbárka, ahol a sörlének az erjesztési hőmérsékletre történő hűtése és a forróseprő elválasztás történt, állítólag a monarchia legnagyobb hűtőbárkája volt, úgyhogy ez a rekonstrukció nagyon jól sikerült, a jéggyárat is bővítették, úgyhogy 1917-re a sörgyár Dunántúl egyik legszámottevőbb ipari vállalata lett.
Itt látható a sörerjesztő kád, amit már az előbb a Dani is mondott, gyönyörű, mert olyan szép az erjedő sör tetején lévő hab, és valahogy annyira közel hozza az emberhez a folyamatot, és szemmel lehet látni, hogy éppen mi történik. Most kezd az élesztő erjedni, most már belendült, akkor megnő a habkorona, amikor az élesztő elfogyasztotta a szénhidrátok jó részét, akkor leülepszik, és megáll az erjedés. Tehát nagyon jó helyzetben volt 1917-ben a sörfőzde, ahhoz képest, hogy közben már az első világháború zajlott. Az első világháború igen nagy munkaerő és szénhiányt eredményezett a sörgyárban, és akkoriban egy ilyen magyarosítási hullám is erőre kapott, és a Hirschfeld nevet a részvénytársaság Pannónia Serfőző Részvénytársaság Pécs névre magyarosította. Hirschfeldék halála után a fő részvényes egy Fuchs nevű dúsgazdag borkereskedő, aki később Forbátalra magyarosította a nevét, ő lett. Forbátal vagy Fuchs Arnoldnak az volt az első dolga, hogy még tovább terjesztette a gyárat, felvásárolta a Tavasz és a Nyár utcának az épületeit, egyrészt a gyár bővítése céljából, másrészt pedig munkáslakások létesítésére. Úgy tűnt, hogy ez egy sikertörténet, de 1918-ban a szerbek megszállták Pécset, és 33 hónapig itt tartózkodtak. A szerbek a sörfőzést támogatták, nem állították le, viszont a sörfőzésből származó hasznot azt a szerb-horvát-szlovén királyság kincstárába kérték. Így több mint 1 millió korona került hozzájuk 33 hónapon keresztül, és ezt a háborús jóvátétel után se sikerült a Magyar Köztársaságnak visszaszereznie. Hát most kérhetjük, de azt hiszem, hogy nem lesz belőle semmi. Volt még egy törekvésük a szerbeknek, hogy Baranya megyének a déli részét ehhez a királysághoz csatolják. Erre megindult Baranya megye szerte egy olyan sztrájk és szabotás akció, aminek úgy tudom, hogy a kiinduló pontja a pécsi sörfőzde volt, és a pécsi sörfőzdében dolgozó munkásság. Hogy milyen söröket fogyasztottak akkor, 1911-ben jegyezték be a szalonsört, mint márkavédjegyet, de már 1907-től kezdve főzték. Hát azt gondoltuk, hogy a háború után már minden helyre jön, nem lesz rosszabb. De sajnos rosszabb lett, mert bekövetkezett a trianoni béke, aminek a következtében a sörgyártó kapacitásnak a 70%-a Pesten, 10%-a Pécset és még talán Sopronban maradt. A szőlőterületekből 50% hegyi szőlő és 90% homoki szőlő maradt az új Magyarország területén. Ez egy hatalmas bor és sörfelesleget idézett elő Magyarországon, és mellette még egy óriási infláció is volt, de a Pannónia Sörfőző RT mégis talpon maradt, jól lehet, még a város is megadóztatta. Hogy mi volt ennek a sikernek a titka? Az, hogy több lábon álltak, és az, hogy volt egy nagyon jó sörük, a szalonsör. De emellett még a műjéggyár is óriási sikerrel működött. A sörkimérések mellett a kórházak, mészárszékek, hentesek, tejkereskedők, később aztán a gyümölcs és a tojáskereskedők hűtési igényét látták el. Na most miután monopól helyzetben volt a sörgyárnak a műjéggyára, a városi tanács úgy döntött, hogy ők is létesítenek egy jéggyárat, hogy megtörjék a monopóliumot. Hát elég éles hangú vita alakult ki a sörgyár és a város vezetése között, aminek aztán az lett a végeredménye, hogy a város az új jéggyárát csak limitált termeléssel indíthatta be, és kizárólag a húsosoknak adhatta el a jeget, az összes többi piacot meghagyta a sörfőzdének.
Még ez sem volt a mélypont, amire el lehetett a sörfőzéssel jutni, hanem az Amerikából átgyűrűzött Magyarországra a világgazdasági válság, a gazdaság hanyatlásnak indult, a sörfogyasztás visszaesett, a szőlő viszont, amit a filoxéra vész után telepítettek, az termőre fordult, úgyhogy összeomlott a sörpiac, és nem tévedés ez az adat, ami a dián van. Az éves sörtermelés 160-170 ezer hektoliter volt, és ez 2-3 liter per fős éves fogyasztást jelentett. Hogy tudta túlélni a sörgyár, ez megint a hűtéssel volt kapcsolatos, jéggyárat létesített, hűtőházat, tojás- és gyümölcstárolásra, továbbá zsírtárolást is vállalt, exportra kerülő zsírt tároltak a hűtőházakban, és hogy még több lábon álljanak, egy szikvízüzemet is létesítettek 1936-ban. De még mindig nincs vége a negatív sorscsapásoknak. Következett a második világháború, amiben ugyanúgy a munkaerőhiány és az alapanyaghiány nagyon nagy gondot jelentett. A sörgyárakat átállították háborús termelésre, azaz, hogy a malátából malátakávét csináltak, tehát pótkávét csináltak, a sörélesztőt pedig azért szaporították, hogy fehérje forrással tudják ellátni a lakosságot. Pécsre 1944-ben bejöttek a németek, és akkor volt egy nagyon előrelátó, bölcs ügyvezető igazgatója a sörgyárnak, aki látta, hogy ennek a háborúnak csak veszteség lehet a vége, aki fogta és minden felhatalmazás nélkül a bankból kivette a sörgyár teljes vagyonát, és átvitte a sörgyárba, és még 1944-ben nagyon nagy mennyiségű árpát és szenet vásárolt, tehát a pénzét befektette, és így a háború utáni esztendőket ezzel a felhalmozott alapanyag és energiakészlettel valahogyan át tudták vészelni. 1944. novemberében a szovjet katonák jelentek meg Pécset, természetesen a sörgyárban is, és nagyon támogatandónak tartották a sörgyár tevékenységét, úgyhogy a Vörös Hadsereg támogatásával folytatódott minden. 1945-ben nem volt még azért olyan egetverő termelési volumen, 33 hektoliteres volt az éves termelés. 1949-ben államosították a sörgyárat, az államosítás az elég könnyen ment a többi pécsi üzemhez képest, azért, mert a szovjet katonák jelenléte valahogy a munkásosztályt úgy rendezte át, hogy a kommunistább érzelmű munkások kerültek a sörgyárba, ami viszont egy nagyon pozitív, hogy párttitkár volt, és a párttitkárból nem gyárigazgatót csináltak, ő a pártért felelt. Többi vállalatnál a párttitkár egyből a gyárigazgató volt, Schusterként lett húsüzem igazgató, tehát szörnyű dolgok történtek, és valószínűleg azért tudott olyan nehezen talpra állni a magyar gazdaság, mert a politika fölülírta a gazdasági érdekeket. Na most az államosítás után lassan indultak a beruházások, és akkor már egyre inkább megint a sör iránt érdeklődött a magyar lakosság, sörhiány volt, ezért különböző bővítéseket hajtottak végre, az ászokpincét bővítették, új főzőházat építettek, további bővítéseket csináltak. 1967-ben a fahordókat lecserélték alumíniumhordókra, ezzel aztán a kádárok és a szurkolók, szurkozók, nem szurkolók, a szurkozók is eltávoztak a sörgyárból, és mindemellett 1970-ben beindították a Pepsi Cola gyártását.
Itt látható, hogy hogyan történt az ászokpince kialakítása. Hát bizony egy elég mély pince, egyébként nagyon mély pincerendszer van a sörgyár alatt, talán 5 szintes pincerendszer. Itt kiásták az ászokpincék helyét, és itt látható az ászoktang, ahogy a helyére beemelik, és ahogy Dani is mutatta már az előző dián, gyönyörűen csempézett fal mögött helyezték el a fekvő tartályokat, és ez volt a tartályoknak a töltő, illetve tehát a kezelő nyílása. Ezzel párhuzamosan zajlott a főzőház rekonstrukció, újjáépítése, új főzőház építése. Ezen az ábrán a komlóforraló látható, a mai napig ugyanezt a komlóforralót használjuk. Itt ugyanis az a gond, hogy nagyon nagy méretű berendezés. Amikor már 440-500 hektoliter folyadék van együtt, akkor már ennek a folyadéknak nem elegendő az a fűtés, amit a köpenyből képes átvenni, úgyhogy ezért egy sajátos módon egyetlen Magyarországon az a komlóforraló, amiben itt belül van egy fűtött csillag, ez egy gőzfűtésű, és belülről közvetíti a hőt, és így tudja fölforralni. Dani említette a főzőházat, itt a cefrézős látható, zsolnai, halványzöld zsolnai csempe lábazattal, és fekete zsolnai csempe háttérrel, és hát a mai állapota is ehhez hasonló. Na most 1971 után Magyarországon a söripari vállalatokat trösztökbe tömörítették. Nem jelentett különösebb problémát ez a pécsi sörfőzdének, mert megtarthatta az önállóságát, de aztán meg is szűnt a tröszt. De ami egy nagyon nagy lökés volt, hogy regionális értékesítési zónákat jelöltek ki 85 előtt, és 85-től már szabadon értékesített minden sörgyár az ország teljes területén. Ennek meg is lett az eredménye. 1986-ra 110 literre nőtt az éves sörfogyasztás. Talán emlékszünk, hogy a 30-as években lement 2-3 literre, most meg fölment 110 literre, ami egy óriási sörhiányt eredményezett. Én nagyon jól emlékszem arra, amikor onnan lehetett tudni, hogy van-e a boltban sör, hogy volt-e a bolt előtt sor. Mert a sor és a sör az teljesen összefüggő két dolog volt. Ezek nem voltak túlságosan jó minőségű sörök. Zömében a kőbányai sörgyár állította elő, ő volt a legnagyobb sörkibocsátó. 8 napos eltarthatósági idejű, és egy olyan jellegzetes ízhibával, hogy én azt hittem, hogy ez a sör, ennek ilyennek kell lenni, aztán később megtudtam, hogy nem. És akkor a sörfőzde kapacitásbővítés mellett döntött, és megcélozták az 1 millió hektoliteres éves termelést. Nagyon boldog időszak volt ez a sörgyárak életében. A sörgyár lett Baranya első szocialista gyára, és utána még többször elnyerte a szocialista üzem címet. Kiváló volt a szocialista brigádmozgalom, tényleg együtt éltek, együtt söröztek, május 1-én együtt vonultak föl. Itt látszik ezen az ábrán, hogy az a bizonyos 33 000 hektoliteres termelés 1945-től 10 évenként 1975-re fölment 660 000 hektoliterre. Csak hogy volt egy kis baj ezzel, hogy ezzel az egész bővítéssel megint elkéstek, mert megint jött egy politikai probléma. A politikai probléma pedig az volt, hogy 1986-ban Gorbacsov meghirdette a Szovjetunióban a peresztrojkát, azaz, hogy az alkoholfogyasztás mérséklésére próbálta rávenni a lakosságot. Első lépéseként visszamondta a Magyarországról Oroszország, vagy Szovjetunióba való bor exportot. Ez abban az esztendőben 2 millió hektoliter bort jelentett, amit nem vett át a Szovjetunió, és ez itt maradt. És itt maradt a szőlőtermőterület is, ami ezt a 2 millió egyébként az nem biztos, mert biztos, hogy voltak ilyen mahinált borok is ebben, mert nagyon nagy a volumen, de minden esetre nagyon
nagy eladatlan bormennyiség maradt Magyarországon, ami aztán megfordította az arányokat. Volt olyan időszak, amikor 2 liter bort lehetett kapni fél liter sör árával egyenértékben. Én tudom, hogy vannak tudatos fogyasztók, akik nem az alkoholtartalom miatt veszik a sört, meg vagy bort, de azért, hogyha megnézzük alkohol egyenértékben, azért a 2 liter bor azért csak több, mint a fél liter sör. Úgyhogy sajnos, amikor itt a pécsi sörfőzdében, de a többi sörgyárban is befejeződött a kapacitás bővítés, akkorra visszaesett a kereslet. Ami érdekes ebben az egész kapacitásbővítésben, talán a legnagyobb építkezés az volt, hogy szabadon álló 3200 hektoliter bruttó térfogatú erjesztő tankokat építettek. Itt van, amit Dani is mutatott az előbb, ezek az erjesztő tankok nagyon magas, kb. 30 méter magas, kúpos alsó kiképzéssel ellátott tartályok, amiben nettó 2800 hektoliter sört tudunk egyszerre erjeszteni. Hogyha ezt átszámoljuk fél literes sörökre, azt hiszem, hogy nyugodtan lehet vendégeket hívni rá, mert 560 000 fél literes palack van egy ilyen toronyban. A tornyoknak ez az alsó része, és amit mi látunk, a tornyoknak a felső része a gyönyörű panorámával. 1992-ben újabb változás történt, lecserélték az alumínium hordókat kekhordókra. Hogyha megnézzük, hogy fejlődött a hordóknak csak ez alatt a rövid időszak alatt a pécsi sörfőzdében, először voltak ezek a sörös hordók, amikhez kádárok kellettek, faanyak kellett és szurkolni kellett, majd ezt követték az alumínium hordók. Az alumínium hordókon 2 lyuk volt, az első, ahol a csapoló eszközt be tudták tenni, a másik pedig az úgynevezett akonanyílás volt, amin keresztül a hordót tisztítani lehetett. Sajnos a hordókat, miután kiütötték belőle a csapot, a hordók mindig nyitott állapotban maradtak, úgyhogy sör maradt benne, sörmaradék. Amikor visszakerült a sör, vagyis a hordó visszakerült a sörgyárba, akkorra a pangósör nagyon gyakran megpenészedett, és a mosás közben se sikerült teljesen eltávolítani, viszont amikor megtöltötték sörrel, akkor felázott és felúszott benne a penész, úgyhogy nagyon rizikós volt ezeknek az alumínium hordóknak a kezelése. Ami ezt felváltotta, ez az acélfüzetből készült kekhordó, aminek a tetején van egy beépített szeleprendszer, ami 2 célt szolgál. Egyrészt állandóan zárva tartja a hordót, akkor is, amikor a hordó kiürül, akkor a sör helyére széndioxid kerül be, és a széndioxidon pedig nem nagyon szeretnek szaporodni a mikroorganizmusok. A másik, hogy nem tudják vizezni a sört, illetve ahhoz már nagyon ravasznak kell lenni. Tehát először a kekhordós fejtés következett, de ez emellett szinten tartó beruházásokat, nagyobb beruházást akkor nem végeztek. 1993-ban privatizálták a sörgyárat, a sörgyár újra részvénytársasággá alakult, az Otta Kringer sörgyár résztulajdonos volt, és így értelemszerűen a Goldfassel és az Otta Kringer sörgyártása is megkezdődött, és azt gondolták, hogy közelebb van az emberek gondolkodásához a sörfőzde, mint a sörgyár. Ez nem egy gyár, hanem egy főzde, amiben megfőzik a lakosságnak a sört. Egy nagy beruházás volt 2005-ben, egy doboztöltő gépsort vásároltak, nagyon bölcs előrelátással, mert most 2023-ban látjuk, hogy még mindig a dobozos sörök felé mozdul a piac. Most, hogy a csomagolóanyagok kötelező visszaváltása lesz, most megint valamiféle átrendeződés fog bekövetkezni a piacon. És eljutottam a történet végére, 2017-re, amit részben
az előző filmben végig lehetett látni, bekövetkezett egy újabb tulajdonosváltás, magyar tulajdonosok kezébe került a sörgyár, az egyetlen sörgyár, ami teljesen magyar tulajdonban van, és kisüzemi sörként folytatja a tevékenységét. Ez azt jelenti, hogy 200 000 hektoliter az évente értékesíthető sörmennyiség. Ahogy Dani is említette, 2019-ben elindult a biosörgyártás, folyamatos fejlesztések, építkezések zajlanak a sörgyárban, de 2023-ban igen jelentős technológiai fejlesztéseket hajtottunk már végre. Vettünk egy sörszeparátort, és a gyár kapacitásának a racionalizását kezdjük meg. Valamennyi fejlesztésünk központi kérdése a környezet megóvása, az ökológiai lábnyom csökkentése, a körforgásos gazdálkodás megvalósítása. De mindenek felett a kiváló sörgyártása. És szeretném megköszönni a megtisztelő figyelmüket, és remélem, hogy a holnapi nap be is tudjuk bizonyítani, és élőben is fogják látni azt, amit elmondtam, és meg is tudják kóstolni a söreinket. Köszönöm szépen a figyelmüket! Jó estét kívánok! Én Korán Dániel vagyok. Én vagyok a sörgyárnak a sörmestere. Lényegében az én felelősségem az, hogy milyen minőségű késztermék jön ki a gyárból. Én vagyok a felelős a termékekért, a receptúrákért. Én 3 éve dolgozom a pécsi sörfőzdében, és hát nagyon, nagyon kedvelem ezt a szakmát, és igazából hivatást. Biztosan nagyon sokan találkoztak azzal a jelenséggel az elmúlt években, hogy megszaporodtak a sörtípusok a boltok polcain, és az előadásom az kicsit ebben próbál majd egy mélyebb rálátást, egy kis segítséget nyújtani, hogy megértsük, hogy egy sörfőzőnek milyen lehetőségei vannak arra, hogy ilyen nagyon-nagyon sokféle különböző sört előállítson. Napi sörözésekhez, amikor a baráti társaságnak el lehet mondani, hogy ez a sörtípus, ez milyen kéne, hogy legyen, miért ilyen, hogyan készítik, mit lehet róla tudni. A söröket 3 alapanyagból készítjük. Az első, a legfontosabb, az a víz. Minden egyes sörnek 92-95%-át nagyjából a víz alkotja. Nagyon-nagyon fontos, hogy milyen minőségű és milyen összetételű vizet használunk a sörgyártáshoz. Itt meghatározó a víznek a keménysége is. Megvannak azok a sörtípusok, amiket kifejezetten nagyon lágy vízből készítenek, ilyenek például a cseh pilzeni sörök, és vannak olyan sörtípusok, amelyeknek pedig sokkal jobban áll a kemény víz, mert az adja a végén azt az élvezeti értéket, ami arra a sörtípusra jellemző. Leginkább a sötétebb söröknek áll jobban a keményebb víz. De a vízkeménységen kívül az is nagyon sok mindent befolyásol a sörgyártás során, hogy milyen egyéb mikro- és makroelemek vannak abban a vízben, amiből a sörünket főzzük. De a legfontosabb az a kiváló minőség és a nagyon tiszta víz a sörfőzésben. Ezen kívül, ahogy Beáta nagyon jól elmondta, hogy ugye az elsődleges, a második legfontosabb alapanyaga a víz után a sörgyártásnak az az árpa maláta. Az árpa szemet malátázzák. A sörök nagyon-nagyon nagy részének a döntő gabona alapanyag, ami is szerepel benne, az az árpa maláta. Ezen kívül ugye a búzasörökhöz használunk például búzamalátát is, de a búzasörökben ugyanúgy van árpamaláta is, mivel az árpának a héja az egy nagyon-nagyon fontos anyag számunkra a sör szűrésénél. A búzasörökben is valamennyi árpamaláta van, a nagy része az búzamaláta ezeknek a söröknek, de ezeken kívül használhatunk akár malátázatlan gabonákat is,
rizst, zabot, kukoricát, malátázatlan árpát, rost vagy pseudocereáliákat, amik az alternatív gabonákat jelentik, ezek a quinoa, köles, amaránt, rengetegféle különböző gabon áll a rendelkezésünkre, amelyekből sört tudunk készíteni. Az árpamalátákon belül is nagyon sok fajta található meg, ezt is Beáta jól elmesélte, hogy, vagy lehet, hogy az a videóban volt benne, hogy vannak olyan maláták, amelyeket karamellmalátának hívunk, ahol a malátaszem belsejében a cukor van karamellizálva, ez is egy nagyon különleges ízt és színt ad a söröknek, és használunk festő, színező malátákat, amik pedig a kávéhoz hasonló pörkölést kapnak, elsősorban a barna sörökben használjuk ezeket. A harmadik legfontosabb alapanyag, az pedig a komló. Komlóból számtalan különböző fajta elérhető ma a piacon. Nagyon nagy erőszeretettel nemesítik folyamatosan a komlókat, mindig újabb és újabb fajtákat a piacra dobva. Ugye a hagyományos német jellegű komlófajták azok, amik elsősorban a klasszikus sörízt adják egy világos alsóerjesztésű sörben. Ezek a gyógynövényes, virágos, kicsit földes jellegek, és az amerikai komlók, ahol nagyon-nagyon divatos a nemesítése, a fajták keresztezése, amik például egy IPA-APA sörnek a karakterét elsősorban meghatározzák, amiknek akár lehet trópusi gyümölcsös, bogyós gyümölcsös, csonthéjas gyümölcsös aromája. És ugye a komlóval játszani is tudunk, hogy a sörfőzés melyik szakaszában adjuk hozzá a sörhöz, így a keserűségét is és az aromáját is nagyban tudjuk ezzel befolyásolni a söröknek. Ezen kívül nem tekintjük alapanyagnak hivatalosan, hanem egy segédanyag, a sörélesztő, ami szintén nagyon fontos a sör készítése során, mivel az élesztő az, ami a végső jellegét meghatározza a sörünknek. Itt is számtalan különböző élesztő fajta áll rendelkezésünkre, de nem csak sörélesztővel lehet sört főzni. Ugye Belgiumban vannak spontán erjesztésű sörök, ahol tulajdonképpen az adott területen kültéren kint hagyják, vagy az erjesztő pincében, és az ott lévő mikroflóra, ami a levegőben van, az megtelepszik a sörben, elkezd szaporodni, és az erjeszti le a sört. Továbbá ugye manapság vannak már szándékosan savanyúra készített sörök is egyes kisüzemi sörfőzdék kínálatában, ahol pedig a joghurtgyártásban használatos laktobacillusokat használnak. Itt is rengeteg különböző mikroorganizmussal erjeszthetjük le a sörünket. És ezen kívül ugye szintén a kisüzemekre jellemző, hogy nagyon-nagyon sokféle fűszerrel lehet ízesíteni, pótanyagokkal, ugye kukoricával, rizssel, cukorral, cukrot is lehet felhasználni a gyártás során, és egyre divatosabbak a gyümölcsös sörök is, nem csak a meggyes, hanem bármilyen különböző gyümölccsel is ízesítik már a söröket. Ezen kívül a technológiában is végtelen variáció áll rendelkezésünkre. Itt, ahogyan említette a Beáta a cefrézési folyamatot, ahol vízzel keverjük össze a megőrölt malátát, ezt hívjuk cefrézésnek. Itt az infúziós cefrézés az azt jelenti, hogy egy folyamatos hőlépcsőkön tartott felmelegítése van a cefrézésnek, a dekokciós pedig az, hogy forralási lépések is vannak a cefrézésben. Teljesen más söröket lehet így létrehozni. A cefrézési receptúrában pont a hőmérsékletekkel, az időintervallumokkal lehet nagyon sokat játszani. A komlózásban, amit elmondtam, hogy egyáltalán nem mindegy, mikor adjuk hozzá a komlót. Ha a forralás elején adjuk hozzá a komlót, a keserű anyagoknak van egy olyan tulajdonsága, hogy nem vízben oldódóak. Ha felforraljuk a sör lében a komlót, akkor vízoldhatóvá válnak a keserű anyagok, szóval minél többet forraljuk komlóval a sörlét, annál keserűbb lesz. Azonban a forralás alatt elpárolognak a komlóban az illó anyagok.
amivel veszít az aromájából. Ezért, hogyha a forralás végén adunk hozzá komlót, akkor azzal nem a keserűségét növeljük a sörnek, hanem sokkal inkább az illatát, az aromáját, az ízét. Sőt, hogyha a hideg fázisban, azaz az erjesztés során adunk hozzá komlót, akkor pedig még sokkal inkább csak az illatanyagokat vonjuk ki a sörbe, ilyenek a modern IPA-APA sörök, ahol az hideg fázisban az erjedés alatt van hozzáadva a komló, és ezáltal az aromaanyagok oldódnak ki a sörbe. Ezt hívjuk hidegkomlózásnak. A laktobacillus törzseket említettem, hogy ezzel lehet savanyú söröket készíteni, mint ahogy a joghurtokhoz is megsavanyítják a tejkészítményt. Itt ugyanúgy lehet savanyítani a sörlét is, és szándékosan savanyú sört is létre lehet hozni. Az erjedésvezetés, ugye egyáltalán nem mindegy az erjesztésnek a hőmérséklete. Alacsonyabb hőmérsékleten általában kevesebb íz- és aromaanyag termelődik, magasabb hőmérsékleten több íz- és aromaanyagot termel az élesztő, de ugyanígy itt a nyomással, az időtartammal is lehet játszani, milyen hosszan érlelünk egy sört. Az érlelés során is nagyon sokat változik folyamatosan a sör íze. Ugye vannak olyan sörök, amik nagyon gyorsan elkészülnek, 2-3-4 hét alatt késznek lehet tekinteni, de vannak olyanok, amik tartályban szándékosan fél évig érlelik, mert akkor éri el azt az állapotát, amit kíván a gyártója. Ugye mi a sörfőzdében nyíltkádas erjesztést is használunk, mi vagyunk az egyetlenek az országban, akik egész évben folyamatosan erjesztünk nyíltkádban is. Ez is egy különleges karaktert ad a söreinknek. Amerikából terjedt el nem a szurkolt hordós érlelés, hanem hogy betesznek akár erősebb, sötétebb söröket viszkis hordóba, rumos hordóba, különböző tömény, röviditalos hordókba, tölgyfa hordókba érlelni, amivel átvesz ennek az italnak is az aromájából nagyon sokat a sör. Az is nagyban befolyásolja a készterméknek az ízét, hogy szűrjük vagy nem szűrjük azt a sört. Ugye a búzasörök tipikusan szűretlen sörök, itt nagyon sokat ad hozzá az, hogy benne marad az élesztő a sörben, nem szűrjük ki, ez a kortyérzetben, az ízben nagyon sokat jelent. Viszont a búzasörökből is létezik például szűrt búzasör, ez a Kristallweizen névre hallgat, aminek teljesen más íze van. Ugyanazt a sört leszűrjük, teljesen más íze van szűrve, mint szűretlenül. Már a késztermékeknek az összevágása is lehetséges. Magyarországon itt a Rigó név terjedt el, hogy egy világos és egy barna sört sörcsapon összecsapolnak. Szerintem így is nagyon kiváló félbarna söröket lehet előállítani. Ugye lehet gyümölcságyon is érlelni akár a söröket, ez is Belgiumból terjedt el, a belga meccsöröknél alkalmazzák azt, hogy az elkészült sört az akár fél éven keresztül ágyon érlelik, ami által a megynek a savanykássága, az íze is kioldódik a sörbe. Ezen kívül csoportosíthatjuk a söröket akár élesztő alapján is. Ugye, hagyományosan 2 csoportra osztjuk az élesztőket, az alsó és a felső erjesztésű élesztőkre. Az alsó erjesztésű élesztők azok a hagyományos, megszokott, széles körben elérhető lágersörök ízét kölcsönzik, ugye ezek nagyon tiszta ízprofilt érnek el, az alsó erjesztésű söröket alacsony hőmérsékleten erjesztjük általában, az azt jelenti, hogy 7-8-9-10 fok környékén erjesztjük ezeket a söröket, kicsit hosszabb ideig, ezeknek van egy kicsit hosszabb érlelési ideje, de vannak olyan sörtípusok is, például a Steam Beer, ami egyáltalán nem elterjedt Magyarországon, Amerikából ered ez is, hogy alsó erjesztésű élesztővel, de magas hőfokon erjesztenek söröket, és ugyanígy a felső erjesztésű élesztőket magasabb hőfokon alkalmazzuk, 18-20-22 fok környékén erjesztünk azzal söröket. A felső erjesztésű sörök általában ízesebbek. Ilyenek például a búzasörök is. A búzasöröknél sem
a búzamaláta, ami elsősorban meghatározza azt a karakteres illatát a búzasörnek, hanem az élesztő, amit használunk hozzá. Az termeli ezeket a banános, szegfűszeges vegyületeket, amelyek végül ott vannak egy búzasörben. De léteznek olyan sörtípusok is, például a német Kölsch vagy Altbier, amik felső erjesztésű élesztővel készülnek, de utána alacsony hőmérsékleten érlelik őket. Szóval nem lehet így sem teljesen tisztán két csoportra bontani a söröket, mivel itt is nagyon-nagyon nagy játéktere, mozgástere van egy sörfőzőnek, vagy annak, aki megalkotja a sör receptjét, hogy milyen élesztőt használ, hogyan alkalmazza azt, abból ő a végén mit szeretne elérni. Csoportosíthatjuk a söröket, akár szín alapján is. Itt a gyümölcsös söröknél ott szinte bármilyen színt tudunk produkálni, attól függ, hogy milyen gyümölcsöt teszünk bele. De a hagyományos sörök is egy nagyon-nagyon széles skálán mozognak, egészen a halvány szalma sárgától a teljesen sötét feketéig, de nem csak egy sárga-fekete vonalon mozog ez, hanem ugye vannak egészen narancssárgás árnyalatú sörök, borostyán színűek, vörös sörök, félbarna sörök, és így egészen a feketéig. Ugye itt elsősorban, ami a sör színét meghatározza, az a felhasznált maláta. Mennyi világos malátát használunk, mennyi sötétebb malátát teszünk a sörhöz, az alapján lehet ezen a nagyon széles színskálán is mozogni. És ugye ezen kívül, amiről szintén volt már szó, hogy a bevitt szénhidrát, amit az élesztő felhasznál, és abból alkoholt és széndioxidot termel, az is jöhet vagy egy malátázott gabonából, mint az árpamaláta, vagy jöhet valamilyen pótanyagból, cukorból, rizsből, kukoricából, malátázatlan gabonákból. Ugye így lehet maláta sörökre és nem tiszta maláta sörökre osztani ezeket az italokat. De akár vannak olyan sörtípusok, amikhez mézet is felhasználnak, vagy zappelyhet is használnak hozzá. Egy következő csoportosítási mód pedig akár lehet a sör típus kialakulási vagy származási helye szerint is. Ugye Németországból erednek a hosszú érlelési idejű, inkább malátás ízvilágú lágersörök, a bajor búzasör, az Altbier vagy a Kölsch. Nagy-Britanniából erednek az élsörök, a brit pélélek, az ír stout, ami például a Guinness, az egy ilyen sör, a porter sör is Nagy-Britanniából terjedt el. Az Egyesült Államokból elsősorban ezek az IPA-APA típusú, komlóhangsúlyos sörök terjedtek el a világon, de ugyanígy, ahogy említettem, a különböző röviditalos hordós vagy tölgyfahordós érlelésű sörök is. A keleti országokban nagy részt könnyű, maláta hangsúlyos söröket fogyasztanak, amiben jellemzően rizspótanyagot használnak, ami segítségével sokkal könnyebb, könnyen ihatóbb, lágyabb lesz az a sör, ami arra a régióra jellemző. Dél-Amerikában ugye itt egy nagyon jó példa a Coronita, ami egy kukorica felhasználásával készült sör. Belgiumból a belga élek, a gyümölcsös sörök, a spontán erjesztett sörök, és szintén még a fűszeres sörök is Belgiumból erednek. Csehországból pedig a komló hangsúlyosabb, inkább kicsit keserűbb, de ugyanúgy, mint Németországban hosszú érlelési idejű alsó erjesztésű sörök. Van egy BJCP nevű szervezet, akik kiadtak egy útmutatót, amiben több mint 120 sörtípust írnak le, nagyon-nagyon részletesen. Ez azt jelenti, hogy egy sörtípus leírása az nagyjából egy oldal, és ők több mint 120 különböző sört gyűjtöttek össze, és fogalmazták meg, hogy arra az egy konkrét sörtípusra minek kell igaznak lennie. Ezeket a leírásokat használják sörversenyeken is, hogy a sörbírák ezek a leírások alapján
pontoznak egy sört. Megkapnak egy világos nemzetközi jászok sört, le van írva egy oldalban, hogy ott milyen színűnek, milyen külleműnek, milyen habnak kell lenni, milyen illatnak, milyen íznek, és az alapján pontoznak egy sört. Amikkel lehet találkozni egyes sörös dobozokon, egyre nagyobb divat az is, hogy a gyártók feltüntetik a sörök paramétereit a dobozokon, címkéken. Az egyik az IBU, ez a nemzetközi keserű érték, az International Bitterness Unit. Ez a sörök keserűségét mutató mérőszám. A másik, ez az SRM, vagy az IBC-t is használjuk a szín meghatározására. Az SRM az inkább Amerikában, az IBC, azaz az EBC, az a Magyarországon, vagy az Európában használt mérőeszköz a sör színére. Az ABV az az Alcohol by Volume, de az a térfogat százalékban megadott alkoholtartalma a sörnek, és ugye a plató vagy ballingfok, amit például Csehországban ez alapján csoportosítanak söröket, ott nem is annyira az alkohol alapján kategorizálják őket, az pedig az erjedés előtti szárazanyag tartalmát jelöli a sörnek. És most néhány konkrét sörön keresztül bemutatnék pár sörtípust, hát természetesen a Pécsi Sörfőzde termékeink keresztül. Az első az a Szalon sör, ami a legismertebb, legrégebbi sörmárkánk. Ez a BJCP besorolás alapján, ez egy nemzetközi világos láger kategória. Ide röviden kimásoltam minden sörhöz, tényleg csak zanzásítva, hogy mit ír ez a több mint 120 sörtípust összegyűjtő gyűjtemény, hogy milyennek kell lenni egy nemzetközi világos lágernek. Ugye itt nagyon sokszor találkozom azzal, sokszor esnek abba a hibába, vagy nem is annyira hibába az emberek, hogy megkóstolnak egy sört, és azt mondják rá, hogy ez nem jó, mert nem elég ízes. Ugye, hogy most egy jó a sör, vagy nem jó a sör, az nagyon szubjektív dolog. Ez inkább úgy működik, hogy ízlik valakinek, vagy nem ízlik. Mert lehet, hogy annak a sörnek pont olyannak kell lennie, és olyannak képzelték el, és ezt nem magyarázkodásnak gondolom, hogy a Szalon sör az egy olyan sör, amit egy olyan receptúrával álmodtunk meg, hogy egy könnyen érthető, jól fogyasztható, világos sör legyen, viszont annyival eltérünk egy kicsit a konkurenciától, a többi nagygyár népszerű, könnyű, világos sörétől, hogy mi a német komlókon kívül, mi ebbe a sörbe teszünk amerikai komlókat is, elég nagy arányban, ami egy kicsit több illatot, kicsit több aromát, ízt kölcsönöz a sörnek. Nem tudom, hogy ez az átlagfogyasztó számára mennyire jól felismerhető, mennyire tűnik ki, de ez egy nagyon fontos tulajdonsága a Szalon sörünknek, hogy nem a hagyományos világos német láger irányba próbáltunk elmenni, amilyen irányba a konkurencia, hanem egy kicsit amerikai komlót is teszünk bele, hogy egy kicsit más legyen ez a termék, mint a többieké. Ugye a Szalon sörhöz csak világos malátát használunk, világos pilzeni típusú malátát, ezért is világos a késztermék színe. A következő az a búzasörünk. Ugye, ahogy mondtam, a búzasörünkhöz is használunk búzamalátát is, nagyobb részben, de kisebb rész árpamalátát is használunk hozzá. Plusz a búzasörünknek a színének egy kicsit a mélyítésére mi teszünk bele egy kevés karamellmalátát is, ami egy kis édességet is ad neki, és egy nagyon kicsit nem teljesen világos, sárgás, szűretlen sör lesz belőle, ami egy kicsit ebbe a narancsos árnyalatba hajlik át. És ahogy említettem, itt az élesztő, ami elsősorban meghatározza a búzasöröknek az ízét. Mi egy német bajor búzasörökhöz használatos élesztőt használunk ebben a sörünkben, és a búzasöröknél fontos, hogy ott nem a komló a meghatározó fűszer, nem is a keserűség, ami fontos, hogy bennük legyen, hanem ezzel a kicsi keserűvel egy testesebb, nagyobb kortyérzetű, illatos, fűszeres sör legyen, ami mégis könnyen fogyasztható, nem túl nehéz.
A következő, ez viszonylag új termékünk, és viszonylag limitáltan kapható, de a Sörfőzde márkaboltjában a sörgyár mellett beszerezhető most már, az IPA sörünk. Ugye ez az India Pale Ale megnevezés, ez onnan ered, hogy Nagy-Britanniából Indiába a gyarmatokra szállítottak régen söröket, és azért, hogy ezt a nagyon hosszú utat kibírja a sör, ezért sokkal több komlót raktak bele, és kicsit erősebbre is főzték. Ugye minél nagyobb benne az alkoholtartalom, az azért az segít a sör eltarthatóságában, és minél több komlót rakunk bele, ugye a komló az meggátolja más nem kívánatos mikroorganizmusoknak is a szaporodását. Minél több benne a komló, minél magasabb az alkohol, az jellemzően annál jobban eltartható az a sör, és annál kevésbé valószínű, hogy az meg fog romlani. Ezért erősen megkomlózták és magasabb alkoholtartalmúra főzték ezek a söröket, amiket a britek az indiai gyarmatokra szállítottak, és innen ered az India Pale Ale kifejezés. Itt ebben a sörben mi 5 különböző komlófajtát használunk a receptúrában, és ugye itt alkalmazzuk mi is ezt a hideg komlózást, ami azt jelenti, hogy amikor már leerjedt a sör és vissza van hűtve alacsony hőmérsékletre, ott egy nagy adag komlót adunk még hozzá, ami nem a keserűségéhez, hanem az illatához járul hozzá ennek a terméknek. Egy ünnepi, szezonális sörünk a következő, ez a 3 királyok sör, ami egy világos baksör. A baksör típus is Németországból ered. Ugye ennél a sörnél itt a hidegebb hónapokra való tekintettel magasabb alkoholtartalmúra készítjük ezt a terméket. Itt teszünk bele több karamellmalátát, aminek ez a borostyán szín köszönhető, és ez a karamellmaláta elég sok édeskés ízt, aromát is ad ennek a sörnek, és kicsit teltebbé is teszi. Így ez kifejezetten a téli hónapokra tervezett, készített, kicsit magasabb alkoholtartalmú, a karamellmalátától kicsit sötétebb színű, testes, édeskés sör, amiben csak német komlókat használunk, csak nemes német komlókat, és az élesztő is egy német láger élesztő. Ez egy alsó erjesztésű sör, amit ugye szűrőnk is, és kifejezetten jól fogyasztható a hideg hónapokban. A következő az a Pils termékünk, ugye ez egy szűretlen Pils. 2 dologban különbözik ez a hagyományos pilzeni söröktől. Az egyik az, hogy szűretlen formában készítjük. Jellemzően a Pils sörök azok világos szűrt sörök. Mi úgy gondoltuk, hogy ez is jó, ha egy kicsit különbözik a hagyományos piacon egyébként jelenlévő Pils kategóriájú söröktől. Ezért gondoltuk, hogy legyen szűretlen, ami hozzáad az ízéhez, a kortyérzetéhez a sörnek, azzal, hogy benne hagytuk az élesztőt. Ezzel ugye a vitamintartalma is magasabb a sörnek, mert az élesztő tele van B-vitaminokkal. És a másik dolog, ami egy kicsit különlegesé teszi, hogy nem nagy mértékben, de egy nagyon kicsit ezt a sört is hideg komlózzuk, mint az ipát. Csak nagyon kicsit és más típusú komlóval, nem ugyanazokkal az illatos amerikai komlókkal, hanem egy kicsit hagyományos aromavilágot képviselő komlóval, éppen csak azért, hogy ez is egy kicsit illatosabb legyen, és ezáltal a hagyományos pilszekhez képest egy kicsit a szűretlenség miatt teltebb, ízesebb, kicsit illatosabb a komlózás miatt. Az egyik zászlóshajó termékünk ez a Premium Lager, ami egy bécsi ászok típusú sör. Ugye ezt a bécsi ászok sörtípust, ezt Dreher Antal kísérletezte, fejlesztette ki a bécsi sörgyárában, és mi is erre a típusra készítjük ezt a termékünket, szintén azért, hogy ez is különbözzön a többiektől, mert hát miért ne legyünk másak, ne ugyanazokat a sörtípusokat gyártsuk, mint a többiek, hanem próbálunk mindenben egy kicsit saját pécsi sörfőzdés ízvilágra hangolni minden terméket. Ez a bécsi ászok,
Ez egy kicsit sötétebb sör, mint a hagyományos világos sörök. Ehhez is használunk karamellmalátát, ami szintén a színéhez, ízéhez hozzáad egy kicsit. Ezáltal is lesz egy kicsit lágyabb, édeskésebb az íze, és ehhez szintén csak német keserű és aromakomlókat használunk, ugyanúgy egy szűrt tükrös sör, és az élesztő is egy németországi élesztősejt bankból érkezik hozzánk, amit mi itt felszaporítunk a sörfőzdében, és azt használjuk ehhez a sörünkhöz. A következő az a barna sörünk. Ez egy müncheni barna sör kategóriába sorolható. Ennek a sörnek is az alkoholtartalma egy kicsit magasabb, itt 5,8%-os. Ehhez a sörünkhöz szintén használunk karamellmalátát is, de ez az, amihez már a kávéhoz hasonló pörkölést kapó festő, színező malátát is használjuk, ami ad a sörnek egy kicsi kávés, kicsi pörkölt jellegű kesernyésséget is, de ugyanúgy ennél a sörnél azt szoktuk megfigyelni, hogy frissen letöltve, még sokkal inkább a kávés, pörkölt aromák jelentkeznek rajta, és ahogy érik a sör, ahogy eltört néhány hónapot a dobozban vagy a palackban, egyre inkább kezd áthajlani egy kicsit az étcsokoládés ízvilágba, és nem annyira ezek a harsány pörkölt ízek jönnek ki rajta, hanem egy kicsit ezek az étcsokoládés, édeskésebb, lágyabb ízek. Szintén csak német komlókat használunk benne, de ez a sör megint nem a komlóról szól elsősorban, hanem itt ebben a maláta a lényeg. A felhasznált malátáknak az aránya, és azok határozzák meg elsősorban az ízét. És ugye itt is, ami a sötét színét adja, az ez az erősen pörkölt, magas hőfokon hőkezelt maláta, amit használunk hozzá. Én remélem, hogy valamennyit hozzájárultam a söreink, vagy általánosan ezeknek a sörtípusoknak a megismeréséhez, és esetleg elő lehet majd hozni ezt a tudást, ismeretet egy sörözés során, vagy ha valaki holnap elmegy a sörgyárba, és ott meg tudja kóstolni az összes sört, akkor fel fog ismerni valamit azokból, amit elmeséltem róla, és köszönöm szépen a figyelmet.